Na mehetünk, ez egy kicsit durva volt a végére. Csók a családnak. Túlélted, ügyesen. Úgy félt ez. Igen, nagyon mondták a neten, hogy ide vásárolni jönni érdemes. Nézd, tele van ott a Louis Vuitton, meg mindent ott haigálnak. Atya úristen. Mondtam, hogy menni fog. Kristóf ostját akart először, de én rábeszéltem, hogy ilyen nincs máshol, még nem láttunk. Haver, álltuk meg! Nem tudom, itt még le tudok ugrani. Ez az, amit nem gondoltam, hogy meg fogunk csinálni valaha. Buongiorno a tutti. Itt vagyunk Sorrentóba. Igen, nemrég keltünk. Jövünk, reggelizünk valamit, és utána reméljük elkapunk egy ferit, hogy menjünk Caprira. Capri. Capri szigetére. Capri szigetét meg kell nézni, hogy hogy néz ki, mert eléggé különleges ahhoz képest. Nem elég különleges Positano tegnap este. Tegnap este még jöttünk át a busszal. Másfél órát vártunk a buszra persze, mert az előző buszt, amiket elkaptuk, annyira tele volt, hogy a lépcsőn is álltak. De hát ez itt így szokás. Aztán ez. Vettünk egy ilyen áfonyalevet, nem tudjuk, hogy milyen. Erős. Nem. De finom áfonyaiza. Az igen. A paradicsom szószban, sonka van benne, meg még benne is paradicsom. Nem emlékszek, mennyi volt. 650. Meg volt a reggelink, megyünk át a kikötő fele. Nézd ezeket a citromokat. Úristen, mekkora citromok. mekkorák. Nem tudom, milyen szteroidokat kapnak ezek a citromok, de itt hatalmasok. Úristen, fűszerek, hát de nagyon jó árakon vannak. Itt is a hatalmas citromok. Don't touch. Úristen, mekkorák. Na, nekem egy olyan fagyi kell majd, amikben olyan citromban van. De az, ha minden igaz, csak Amalfin van. Itt is csinálnak, csak nem azt, amit Amalfin kinéztem, de megkóstoltunk itt is majd egyet, csak nem most. Megyünk át Caprira, meg kell nézzük, hogy milyen ott a helyzet. Mai délelőtt hány óra van? 11 körül van, és elég forgalom van itt ezeken a kis utcákon. Tegnap délutáni órákhoz képest, amikor már nagy meleg volt. Eredetéből Kínából. Az ez. Na, ha így nincs meg az olasz hangulat, akkor sehogy. A táskák, citromtagyi. Itt is vannak a lájmok. Na, ezek mágnesek, ez már igen. Kell menjünk nem ezen az utcán, hanem a következőn le balra. Beúton. 26 fok van, de 29-nek érződik, annyira meleg van. És az UV az még egyenlőre csak 7-es. Az a helyzet, hogy pont Caprin fog elkapni minket, a toppos UV. Na és még mindig csak azon vagyok, hogy miért nem nagy táskával jövünk, azért mert ezeken az utakon nem egy élvezet húzigálni a nagy táskákat. Azt nem itt mutatja, de ez akkor nem csak a hotel? Na vissza, mert nem jó fele jöttünk. Le kell menni a lépcsőkön. Ja, ott le? Úristen! Okay. Ja, itt ez az út! Ez az a híd, hát itt még nem volt. Úristen! Hát, úgy látom, ma is lépcsőzünk. Hoppá, nem jött ki a lépés. És forgalózás, és vissza, ez az. Nem jön össze, ez az, meg kell álljon egyik a másikért. Jaj. Vissza is kell tolasson. Ez beteg. Na de megy. Na menjünk. Ott kell menni táskával, az a barát táskával. Ez igen, nem semmi. Ott jöttünk le a hídról, és itt vagyunk ebbe a érdekes átjáróba. És itt sétálunk. Na de, és megvannak a Caprira jegyeink. Hál' Istennek megint megyünk hajókázni, ami a kedvencem. Egy kicsit sietnünk kell, mert 11:10-kor megy a hajónk, és most 11:03 van. Igen. És visszafelére is megvettük egyet 6:30-ra, mert az az utolsó előtti. És nem az utolsó, ahol jövünk, mert nem szeretnék ott maradni azért. Vagyis ha maradnék, akkor legalább 2 napot. Szerintem az a nagy lesz a miénk.
Ezt a mindenit. Vagy milyen porcag van. Jaj, de nézd, hogy csillog a vízbe, de szép. Hát nagyon szép ott az a kilátás ott. Most nem tudom mennyire látja a kamera, de ott fent. Atya úristen, micsoda kilátás. Ennyi volt? 90 euró volt oda-vissza a jegy 2 főre. 45 Nem kevés, per fő. de Nem kevés, de ez ilyen. ez Capri és Sorrento. És Capri. Grazie. Az ötös, de... Jaj, de szép csillagos tenger. Na és így néz ki egy ferry bentről. Táskák hátán. Középre. Sör, aperol, minden. Positano bag, Capri bag, special price. Jó reggelt, Capri. Már dél van, nem reggel. Nekem még reggel van. Nem is szép. Nem. Maradhatunk volna otthon. Nem is szép. Ez Capri. Igen. Még mindig érvényesen. Miért nem jövünk táskával? Na itt vagyunk Capri kikötőjében még eddig. De hát elég sokan vannak. Ahhoz képest, hogy mindjárt délbe letütjük. De eddig nagyon szép. Ezek aztán a taxik. Kicsit kabrió is, nem is. Még egy taxi, egy Zafira. Enyhén meg vannak egy kicsit másítva. De vannak fedett taxik is, ami privát buszok. Meg ezek a kis minibuszok. Iveco, atya úr, Isten mennyien vannak rajta. Most inkább még sétáljunk, szerintem amúgy is lássuk a várost. Igen. Aztán majd visszafele, hogyha sietnünk el, akkor mindenképp veszünk egy buszt. Ha lesz hely. Na és persze megint lépcső. Mert tegnap nem volt elég, de... Hát de találtunk itt ez megint egy van, hogy helyet. ilyen sziklás. Hát Magas hegyekbe megyünk. fittek leszünk. Vagyis hát kéne legyünk. De megtalálhattuk minket itt. Caprin is. Caprin is itt a lépcsőn felfele. Hát, ez félretlen gyönyörű. Kikötőből. Na, utcu fel. Andiam. Lifehack. Várjátok ki a taxit. Vagy Na, a taxi felvonóval. nagyon drága. A felvonót inkább. Vagy a buszt, mert... Atya úristen. Itt is lehet menni. Gyere itt. És Capri központja. Itt jövünk a kis utcákon. Tele voltak itt üzletekkel, kisebb, nagyobb nevekkel. Parfüm, ékszer, órák, ruhás, könyves üzlet. Ilyen szűk utcák vannak. Jó, Capri kezdjük. Megjött a citronpasztánk, úristen, micsoda illata van. Nagyon furcsa, de nagyon finom. Nagyon furcsa. De érdekes. De fura. Érdekes nagyon, de finom. Fú, de finom. Ez egy busz. Ez egy minibusz. Ezek a hatalmas autók. Ci maneavo da Perugia, per ci siamo andati, non eravamo da nave. Gyertya úristen. Ezek készre. Szűk utcák, és az a helyzet, hogy nincs mindenhol összeköttetés, úgyhogy... Visszafele kell menjünk.
Igen, nagyon mondták a neten, hogy ide vásárolni jönni érdemes. Ezekre a drága üzletekre is, mint a Dolce Gabbana, láttuk Ralph Lauren, láttuk pár ilyen üzletet. Tudor, Rolex. Azt mondták, hogy még olcsóbbak is itt, mint máshol. Lehet, hogy mások a Taxák. áfák. Igen. Úgyhogy... Nem tudom, de úgy írták, hogy érdemes, mert ilyen 20%-kal jobb áraik vannak. Ez itt már sokkal Santorini-sebb vibe, mint Positano volt. Sokkal. Ezek a kicsi szűk utcák, rengeteg üzlet, kicsi park. Az vagány. Szállák kongresszió, olyan szépen van kiírva minden. Itt lesz már ez a fancy üzletes út. Dolce Gabbana, La Caprese, Joy. Úri, ez a hal. Úristen, ezeket mindig csinálják az ilyesmiket. Lehet beszélni itt is. De Dolce Gabbana üzlet. Aha, ez a home üzletjük. Dolce Gabbana szett. Nem rossz. A kis buszokkal járnak, mint Maldivon, de még kisebb. Sì, sì, sicurissimo, grazie. Elvesztem. Bye. Bye. Bye, thank you. Ezt nézzétek. Egy briósban. Egy hatalmas nagy fánszeri. Beletöltve, mint egy hamburger, csak fagyi van benne. Vettünk pisztácsot, nagyon finom, és vettünk egy Nem emlékszem a nevére. ami Dream. Delicia de Capri. Ó, Vannak benne magyar darabkák is. A fogam. hideg. Ott a háttérben a fagyizó, ezt kell keresni. Még sehol nem láttam ilyet, hogy briósba adják a fagyit. Van egyébként ostjájuk is, az is nagyon jó állítólag, csinálják mert ők frissen csinálják, előttük. itt sütik. Mondják is, hogy nagyon könnyű megtalálni, messzire érzik az édes illat, az innen jön, mert itt sütik ezt a brióst és az ostját is. Hát na, nem hiába burgerek a Nem kicsi, kedvenceim. hát ez is burger. Mondtam, hogy menni fog. Kristóf ostját akart először, de én rábeszéltem, hogy ilyen nincs máshol, még nem láttunk. Hát igen, de a friss kornét sincs. Szóval a Capri úgy működik, hogy van külön felvonó a csomagjaitoknak. Mert ide fel nem jöhetnek rendes autók, nincs Csak is, ezek csak a kis ezek mini- a helyieknek Mini a keskeny valamik. áruszállító, és nézd, tele van ott a Louis Vuitton, meg mindent ott haigálnak. Atya úristen. Nem is láttunk itt, innen jönnek majd az autók. Ott vannak a buszok, igen. Ott egy macska. Érdekes kapcsolatuk van erre az állatokkal. Csomó kutyát láttunk babakocsiba, macskát, táskát. Sì, ora so te me che Két kutya, babakocsi. Hát ezek a jó taxik. Igen, ennyire közel jönnek hozzá. Ez csak bemegy. Dacia, Jogger, Cabriolet, Capri. Külön kiadás. Úristen, hogy meg van csinálva. És ez lehet még lebontató szék. Eszem meg el. Na kéne egy Anna Caprira. Marina Ide ki van Grande. írva valami. Nem Grande Hardball. És Anna Capri központ. Hát Sokat jöttünk felfele, a busz az valami szörnyű volt, de annyian voltunk, hogy úgy álltunk, mint a Szardinián. De én láttam videót, hogy máskor is ilyen. Azt mondták, hogy valami sztrájk van, és hogy nem 10 percenként jár, hanem fél óránként, óránként. Össze-vissza. Mondjuk hamar, vagyis azért jöttek egymás után, de, Igen, de nagyon szörnyű. sokan voltunk rá. Nagyon szörnyű volt. Az ára mondjuk az jó volt, mert 2,40 per fő. Igen, a taxik 30 eurótól kezdődnek. Igen, egy egész autó mondjuk annyiból, de hát téli szony is. Mutatok videót, hogy nézett ki az út Igen, felfele. ilyen nagyon szerpentines, Plusz még a klaustrofóbiám is. Egész jó. minden egyszerre. Nagyon jó. És most még megyünk fel egy téli szonyos siklon. Egyre jobb. Na Nem, nézzünk az valami vizet. Oh my god. Can I sit? No. Hát,
Ez az, amit nem gondoltam, hogy meg fogunk csinálni valaha. Miért álltuk meg? Nem tudom, itt még le tudok ugrani. Kicsit fehér vagy. Vajon miért? Nem rossz. Thank you. Vigyázz a kamerára. Emelszed ki. I don't know how. Grazie. Gyere, gyere. Oh my. A leszállás volt a legrosszabb. És ha már feljöttünk ide Anna Capri tetejére, akkor legalább egy ideig. Ha kibírtuk ezt a széket. Nem tudom milyen magasan vagyunk, de mindjárt megnézem a telefonba. De atya úr egy Isten. Ja, hát 589 méterre. 589 métert jöttünk. Beleírták a kaktuszba a neveket az emberek. Na jó, még egy kicsit meg kell pihenjem. Utána körbenézek én is. 589 méteren vagyunk. Jó, hogy nem vagyok tériszonyos. Dehogy. Egyáltalán. Na de nézzük meg onnan is. Hát azért van kilátás, igen. Hát gyönyörű kilátás nem mondom, de nem a tériszonyosoknak való. Beültünk egy kicsit a teraszra. 24 euróért volt 2 kávé, egy Gatorade és egy slushy. Ami... Nem volt olcsó, de hát ilyen helyen nem is vártunk mást. Igen. Azért Tudod, cheerlift. ez az egyetlen étterem, vagy nem is étterem, csak kávézó itt fent. Hát de étterem, van étterem Fele étterem, részlegét. fele csak kávézó. Hát gyönyörű kilátás. Gyönyörű, hogy csillogott a víz. Vagy se kilátó itt. Ja, és itt van a cheerlift. Jövünk vissza le. Szék lift az a neve. Hűha. Jézus Isten. Én kijövök ide, de Kristóf nem. Hát én nem. Gyönyörű. Atya úristen. Grazie. Meg vagy? Szia! Egy kicsit durvább így. Ki? Tessék? Felfele nem jön senki. Hát elhiszem. Én se jönni. Szerintem nem is vészesebb lefele. Nem állt. De szép, amikor úgy csillog a víz. Megtörik rajta a nap. Na, én ki is néztem magamnak egy házat, ott van lent egy kis medencével. Melyik? Van sok? Kék medence, piros blokkok mellett, itt az erdei széle. Ez egy nagy olívaolaj. Láttam felfele. Mert itt ezek az olívafákni. Itt is, ott is. Ez az. Nyugi, Le tudtam akkor áll volna meg, ugrani. amikor nem tudnak beülni egyszerre. Itt le tudtam volna ugrani. Érdekes, ilyen kis kertek vannak itt, de nem értem, hogy lehet ide feljutni, mert annyira meredek itt, hogy Hát pedig biztos fel lehet valahogy jutni, mert ezeket művelik. valahogy Itt biztos, mert azért be van, látod, így még drótozva is. gondozva vannak.
Hát itt laknak, hogy lehet ide jutni. Itt fent? Itt, mindjárt meglátod. Ez egy ház. Tényleg? Né, látod, jönnek gyerekkel. De jó, akkor lenne ide út. Így jönnek gyerekkel. Na, ott a citromfa. Ott a temető. Nagyon jó, közel van legalább. Ez már a vége? Igen, azonnal. Hála jó Isten. Én is beleragadt a combom. Na, túléltek, ügyesen. Úgy félt ez. Nem tudom megmutatni, hogy mennyire vízes a kamera, mert a kezembe fogtam, de hál' Istennek vízálló. Enyhén vizes maradt a kamera. Az arcunkat ne nézzétek, mert hosszú napunk volt, nagyon meleg és fárasztó. Fullos buszutakkal, meg minden. Kicsit le is pirultunk amúgy, igen. Ahhoz képest, hogy nem partoztunk végül, de basztunk. Pesztós, igen, azért mondtam, hogy az mindenképpen ki szeretnék próbálni. De jó lesz, jaj. Az is nagyon jó. Eszméletlen jó mindegyik. Chicken dito to ni kadulot. Chicken dito. Itt már zajlik kint az élet. Jövünk levacsorázni. Van liftünk is, de a liftet egy kicsit mellőzzük, mert azt mondták, hogy nagyon lassú. Hát és olyan elég régi módi, úgyhogy inkább nem. A klaustrofóbiámmal nem keveredik. Modernizált ez, de nem tetszik. Sorrento esti hangulat, ami tegnap elmaradt, mert Positánóban voltunk, és Igen, még sötét sincs, nézd. most még sötét sincs, Positánóban meg már nagyon sötétbe jöttünk, akkor már rengeteg mindenbe volt zárva. Most Rengeteg kijöttünk. ruhás üzlet van itt is, Igen, és mindenféle szép dolgokkal. elég jó. Nem mondom, hogy nem tudnék bevásárolni, ha kellene. De Sálas üzlet, egy ilyen kerámiás üzlet, meg tudod venni az otthonodnak a számát, vagy a család, meg csak betűnként is lehet ezeket venni. Írod a családnevet, vagy nevet. Szépek nagyon. Cipők 59-69 euróért, papucsok 15-től 29. Annyi semmi. És persze híres szorbé citromban. Isten. És citromáltal minden. A citrom hazájában. Ilyen cannollik is. Ott is Isten hatalmas mekkora. Kiültünk így olaszosan egy kis Egy nagyon utcán. szűk utcában. A cukkininek a virágja, de azt hiszem meg van töltve rikottával. Nincs van. Rikottával és sonkával is, De a minden tudjátok, az a igaz. hosszú virágja a kis töknek, a cukkininek. Lángos videó. Sonka talán füstöl. Igen. Ezt csak értetek csinálom. Hogy Csak látszódjon a értetek. videóban? Csak értetek. Semmi más. Ez egy kínló. Úristen. De pedig van rajta amúgy kis sajtot. Egy kicsit sajtos a szósz. De ez... Paradicsom is, de bechamel szósz is, meg benne És le van pirulva. Thank you. Buon appetito! Grazie. Fotózzál. Bér.
Ez már más paradicsom szósz, mint amiket eddig ettünk. Kicsit. De nagyon finom. Finom. Sok a Ez egy hús. füstölt Krisztófnak ma már sonkás. kicsit baja volt, hogy Kevés volt a oké, de neki protein. kevés a protein. Cheers. Vagy hogy mondják olyan ezt oda szó? Andiamo. Nem tudom. Lássuk. Salut! Salut! Az. Nem ilyen. De erre is nagyon. Gyorsuka! Tényleg olyan. Lerúgtunk. Játja úristen. Na mehetünk. Ez egy kicsit durva volt a végére. Csók a családnak. 1,81, 1,91 a dízel. Itt vannak az ilyen kis benzinkút. Elég érdekesen néznek ki ezek a benzinkutak. Az ilyen robogóknak való, úgy látom. Na most jöttünk egy erre, a részlegre Itt is még van nem egy nagyon voltunk. Alattunk. Úristen. Hotel. Hol tudnánk Pirennia. átmenni vajon? Kicsit benne. Ja, ott a zebra. Ami nagyon tetszik eddig ebbe a részlegbe, hogy sokkal több a kutya, mint a macska. Mert én kutyapárti vagyok. Úr, Narancsfa! narancsfai random az Hány van utcán. rajta, nézd! Atya Úristen! úristen. De csak fent, mert lent már leszedik, Hát látod? Bandi. Én is leszedném, ha lett maradt Ott is volna egy. még. Több egy alfa. Mak ilyen mosodák 5 euró. Hát az is jó, ha sokat itt vagy, Hát és nem hozol sok ruhát. én nagyon nem hoznék ruhát. Sok ruhát ilyen helyre, mert inkább vagy veszel, amúgy mert tűrető árakon van egy rengeteg. Zöldséges, gyümölcsös bolt. Igen. Jó sokáig nyitva vannak. Atya Úgy is a úristen, mekkora. hatalmas citromok, úristen. Én nem értem, hogy ezek mik. Hogy lehet ekkora Nézd ki, mint citrom? egy pomelo, tudod, van az a pomelo nálunk, de Úristen. mégsem áll citrom. Ez is hotel. Na, mondjuk ezek itt nem néznek ki rosszul. Mondjuk bent nem tudom, hogy milyen. De De nem tudom, hogy partjuk biztos nincs nekik Amalfi se. lifehack, hogyha jössz Amalfi partra, akkor és már Positànon nincs hely, vagy csak a nagyon drágák maradnak, mint például egy olyan 1500 euró per éj, akkor Sorrenton kell keresni, Igen. eléggé tűrhető árak vannak, mindenhová van összeköttetés, úgy Caprira, Buszhajó, ferry, minden. úgy Caprira, úgy Nápolyba, busz, ugye, ahogy mondta Réka, a hajótól kezdve vonat vissza Nápolyba, nagyon jó áron, és Positánóba állt busz, és ha minden igaz, Amalfira is, holnap Azt holnap megmondjuk, hogy meg meglátjuk. lesz. Hát itt már nem sok minden van, ahogy látom. Nincs, átmegyünk mindjárt. Milyen cukik ezek a veszpák? Még nem mondom, biztos nagyon hangulatos, de De azt borzasztó hozzá kell veszélyes. legyél szokva a robogókhoz, Mi meg nem vagyunk. ahhoz még nem vagyunk. Mi nézzünk le, itt mi van? Biztos Ugye, az a Hilton, az a nagy Chilivel is. Azt hiszem, hogy még arrébb van. Úgyhogy igen. Találtunk itt egy kis üzletet, és itt is lehet venni Nagyon ezeket a... benézek, hogy nincs a keychain. Elég nagyok ezek. 5 euró egy ekkora darabka. Van kisebből, Van a az 4 szélrám? euró. Így betűkből is ki lehet rakni. Családnév. Hasonlóan. Milyen érdekes az a összevisszaság, van, hogy fent, meg lent is. Igen. Jó. Van egy alapza itt is. Rendesen. Ojoj. De na. Elég nyugis a hely abból a szempontból, hogy rengeteg a külföldi, és azok nem azért jöttek ide, hogy vergődjenek. Meg hát a helyiek is erre a térségre amúgy nem jellemző, talán annyira a film, meg ilyesmi, legalábbis nem hallottuk. Mert ez Igen. csak a turizmusból itt élnek híresek. Tudtam ma. Ott a sor vége, De jöttünk itt már el hányszor, és nem és tudott ott a fel ez sor eleje. Ez egy gelatos. Ingyen osztják közben.